napot kívánok, Speiser Ferenc vagyok. A 2014-es Agromas Expón első ízben mutatjuk be új fejlesztésű szárítóberendezés felügyeleti rendszerünket, a Videocontrol-t. A Videocontrol itthon és az Unióban is szabadalmi védettséget élvez. Magunk gyártjuk és telepítjük a vevőink igényeinek megfelelően. A legtöbb kérdés azzal kapcsolatban érkezett, hogy a Videocontrol érzékelői bírják-e a szárítóban lévő magas hőmérsékletet és magas páratartalmat. Az Expo ideje alatt a Videocontrol egyik érzékelősora folyamatosan vízben van, egy másikat pedig forrásban lévő vízben tartunk. Ezzel szemléltetjük, hogy eszközünk bírja a szárítási folyamat során keletkező extrém körülményeket. Új kapcsolatokat, új ügyfeleket, új partnereket szereztünk az Agromas Expón. A sok pozitív visszajelzés erőt ad mindannyiunknak a további munkához.